És tudod, mit éreznek? Csak nem találják. Ott egy salátafej a vízbe. Én a kamerával látom, hogy ott egy salátafej. Csak nem találják. De érzik, mert mindig arra úsznak, de elmennek. Fáznak most, mi? Dehogy fáznak, hát hogy van fagyúr, így bekenik előttem, amikor aztán lepedett róluk a vízből, hogy innen. Érzik magukat. Ott a saláta, majdnem ott vagytok. Ott van, nem tudnak odaúszni. Próbálnak, de nem tudnak oda menni a salátához. Mert viszi őket azért az áramlat is ám. Persze, hát ott van sodrás. És mindig megpróbálnak, figyelj, mindjárt visszapróbálkoznak menni a salátához, aha. De nem elviszi a sodrás, nem sikerül nekik. Hát fölrepül ám, aztán oda repül hozzá, ami akar. Csak jól érzi magát játszani. Milyen hangosak, nem? Ez tavaszi jó oldal. Mindjárt áprilisról, húsvét, összeskor jó. Mit csinálsz, te kacsa? És innen látszik, hogy melyik a pár, ők egy párt, nézd, ott az anyuka. Aha. Hol vagy? Oda jött a salátához. Oda jött. Elkapta. Többiek is jönnek, próbálkoznak. Szóval ott vannak. Ott az a saláta. Megvan a saláta. Mondták. A hope-szalát megvan. De nem azt teszik. De mi mely? Nem látnak, vagy mi? Nem szeretik a salátát, elmennek. El akart pedig harapni az egyik. Jó, én ma megfagyok ám. Meg tudják. Ő nem eszik meg. Elmennek inkább.